Na, sziasztok! A mai délutánt a húsvéti készülődésnek szenteltük. Arra gondoltunk, hogy sütünk egy pár nyuszikát linzertésztából. Én már nagyon jól érzem magam, köszönhetően itt a pannonhalmi rozénak, amit Réka folyamatosan töltöget nekem. Azt találtam ki, hogy milyen jól néznek ki, hogyha megcsinálnánk a 4 karaktert, ami a darabban van egyébként, és hogy ezeket megsütnénk ilyen linzer formában, illetve a pasinkat. Úgyhogy most majd fogtok látni egy olyan folyamatot, amiben elkészül a linzer tészta, aztán ezt a linzer tésztát ezt feldíszítjük a 4 karakternek megfelelően, azaz lesz egy szingli nyuszink, lesz egy kurva nyuszink, lesz egy anyu nyuszink, és lesz egy szent nyuszink, és lesz egy pasi nyuszink, és a végén mindegyiket megesszük, vagy legalábbis mindegyiket majd megkóstoljuk, és hát a húsvét miatt még csinálunk majd egy olyan újdonságot, amit Réka fedezett fel az interneten, hogy a tojásokat borotva habba, csöpögtetett ételszínezékkel festjük meg, de majd ezt is fogjátok látni, hogy ez hogy néz ki, meg hogy készül el, és hogy milyen lesz a végén. Most a következő etapunk az szerintem a linzertészta nyújtása lesz. Meg hogy kocintunk egyet. Ja, meg hogy kocintunk egyet a húsvétra, és a tavaszra, és magunkra, és mindenkire. Meg rátok is. Boldog húsvétot. És boldog húsvétot. Hogyha mondjunk ilyet, mondunk. Igen. Ez jó az a bor. Igen. Egyébként itt van velünk még Réka macskája is. Bár őt eléggé hidegen hagyja ez a sütésfőzés, de jókat szundikál. Na most szerintem vegyük ki a hűtőből. Mehet? Na, Réka ultra precízen előkészítette a terepet, lefóliáztuk itt a pultot, kivettük a hűtőből a linzertésztát, és most kinyújtja. Lehet, hogy kicsit nem fogok látszani, mert kiállok addig, amíg nehogy útba legyek itt. Nem vagy útba, nem szeretnék. Jó. Na jó, akkor itt maradok be. Egyedül. És addig megmutatom, hogy milyen formákat vettünk elő. Rékának vannak nyuszi formái, kisvirág, ugrónyuszi, tavaszhoz híven kakas, meg még gombát is talált. Igen, az van a darabban és egyébként igen, pont azt akartam mondani, hogy ugye van a darabban gomba-ról szó, mondjuk nem ebben a formában, mint ami itt van, de gomba. És úgyhogy úgy döntöttük. De nem áruljuk el milyen formába. Gyertek el megnézni a darabot. Úgyhogy úgy döntöttünk, hogy gombát is majd vágunk ki ebből a tésztából. Szóval kinyújtottuk a tésztánkat. Alufólia? Nem, sima fólia. Folpak. Folpak. Jaj, segítségével. Igen. Jó, ez nem baj, majd ez úgyis visszamegy. Na nézzenek oda. Nem akarja az igazságot. Nem. Ezt még egy picit. Szerintem még egy újnyi vastag. Hát igen. Körülbelül. De én folpakkal szoktam, mert hogy akkor ez így nem ragad sehova. Nem kell lisztezni, meg ilyenek. Nem kell lisztezni, hanem környezetet szennyezzük, utána kidobjuk. A folpakkal nem szennyezzük a környezetet. Nem? Most egy kicsit ez ilyen ironikus volt, vagy nem tudom. Ja, igen. Én már nem értek semmit. Én ebben a darabban sem értek semmit. Na, de még azt akarjuk, hogy ugye 4 nyuszi lányt jöjjön ki, igen. Meg egy nyuszi fiú. Ez a nyuszi formán. Ez a nyuszi forma, hát azért ebből óvatosan, vagy hát úgy gazdaságosan kell dolgozni. Mondjuk akkor itt a szélén formálok. Várjál, Erika. Ezeket kimentjük, ezeket a nyuszikat. Ezeket a nagyokat. A lába! Egyiknek eltett a lába, pedig ez fontos szerepet játszik a darabban. Na is, jó, hogy már így megrepett, úgy megrepett. Most mit csináljuk? Kezdjük újból. Nem lehet ennyire a szélére tenni. Igen, mert, ide. Mert majd úgyis utána összegyúrod, ami marad. Persze, és kezdjük előről.
És akkor hova rakjuk ezt? Valami sütő már kéne, ide nem? készítettem a sütő. Oh, yes. Vagy Ezt oda. levegyem róla, ugye? Aha. És viszem az első nyuszinkat. És itt látjátok a várjál. sütőt, és akkor ebbe berakjuk a nyuszi formákat. Nem akarja nyuszi a nyúl az igazságot. Igen, mert még tovább kellett volna hagyni tulajdonképpen egy kicsit a... És ha még így jobban nézd, így jobban elvágtam a többitől. Jobb. Na most, próbáld meg. Lehet, hogy még egy kicsit tovább kellett volna A hűtőbe tartani, igen. hogy ne nyúljon meg. Na, ez egy félfülű nyuszi lett. Sőt, mind a két fülét elhagyta szegény. De majd azt hozzátoljuk. Igen. Próbáljuk meg. Szegény. Egy fül. Két fül. Csak Nyuszi haladni fül. kell a projekttel. Ja. Na. Ez én lesz. Ez jó volt, de nem lett ez rossz, ez jó lesz. Meg de nem tudom, finom lesz. a tésztája. Nézzétek, így néz ki a nyúl. Itt a Gyere, Erika, sütőben. közelebb, mert megint nem vagyok, leszel igen, benne. itt van vagyok. az első. És ezt fogjuk feldekorálni. Ez lesz 4-szer, vagy 5-ször. És azt nem akarom minden a kamera elé tenni, de a szponzorunk a Pannonhalmi apátság rozébora. Majd. Na, készül, én is vágok Igen, ez egy nagyon nyuszit. fontos, hogy valami finom, jó rozéval, vagy borral. Sokkal könnyebben megy a Társasága. sütés. Nézd, nem lett nyaka. Nem lett a nyaka. Nem, ezt vissza nem kell. állt össze valahogy ez a tészta ezt téma. egy fél órát be. Erika, azt vissza kell tenni a hűtőbe. Igen, azt mondod? Ezt próbáljuk megnézni. Ezt így megpróbálom így okosan, ügyesen. Hát, ha nekem Ez sikerül. viszont nagyon jó a tésztája. Aha, igaza van a Rikának, tényleg. Így letapadt valahogy. Nyuszkó, muszkó. Nem lehet, hogy ebből az lesz, hogy most egy picit... Na, de ez sikerült. Jó. Kicsit elformálódott, de azért egybe maradt. Ja. Király. Próbálj meg egy fejet valahogy, mert itt most ezt most Jó, visszarakjuk. azt visszarakjuk. Csak a teste maradt meg szegénynek. Jó, most ezt a 4 nyulat, ezt mindenképpen vagy megpróbáljuk. A teste. Mindenképpen A nyúl megpróbáljuk. teste. És Csinálok nyomok egy izét is, egy gombát. Jó. Nem, mint hogy tésztából. Jaj. Gyere, gombi. Jaj. Jaj. Nehéz. Nagyon. Szóval egy fél óra, 3-4 órára mindenképpen be kell tenni a hűtőbe, mert a vaj megpuhul, szegény nyúl meg itt, hát, elég gyászos. Kicsit ilyen sérült nyuszik lesznek, de Az a baj, hogy az idő sürget de majd minket. most figyeljetek, ez jó lesz. Nem, Erika, az a baj, hogy tényleg, tehát Jó, erősen nyom bele. kapkodásnak, mi a vége? Igen. Nyögés? Hát, szóval... Majd ezt visszatesszük. Nyulak megsültek, ezt én Felgöngyölíted? Ügyes. Lehet, hogy egy hirtelen gyors mozdulattal. Nem, Erika, azt vissza kell tenni. Jó. 3 nyulat sikerült. Nem? Visszarakjuk? Visszatesszük. Profi munkát csinálunk, úgyhogy kezdjük újból. Ezt Addig így... borozunk. Igen. Addig meg Barry White-tal elítjük az időt. De azt hittük, hogy ennyi. ki a kamerát szerintem. Kikapcsolja Erika a kamerát. Jelen pillanatban most búcsúzunk. Így kell, hogy kell? Nem jövök rá, hogy Szia, kell. Erika.